Várjál, veszem. Húgyoznom kell, jaj, de hideg van. Ah, hol a fagyott? Nem látszik, bazd meg. Na most. Üteséges, az egy pók! Bazd meg, úgy néz ki az árnyék, az egy pók! Apás vissza. Csináld meg a parikéset! Kukucskál az ördög! Ez nagyon durva! Mi fej! Ott az ördög. Ez pedig az. Rohadt pocsi. Távozz tőlem, sátán! Várjál. Ez nagyon néz. Ezt föl kell rakni. Milyen ott egy jó nő? Hoppá! Ez kiesett! Egy rossz pillangó. Panni bál! Olyan a fej. Eleve nem főzabálják. Ez annyira el lehet lenni, hogy ez...